Beszéljél már. Halálják, ez a csücsülnek, jó? Na csücsülj a helyedre. Gyere, Zolika! Gyere, jó? Máté, gyere vissza, szívem, gyere! Jaj, mindjárt várj, ez egy 5 perc, az is akkor utána egy is tudunk táncolni meg mindent, jó? Annyit biztosok. A nagyon sok szeretettel köszöntök minden kedves érdeklődőt, édesanyámat, meg a gyerekeket is. Zolika, gyere, csücsülj le! És azt szeretnénk, hogy egy kis zenére bemutatott, hogy mindenki elmondja, hogy minek öltözünk be. Nagyon szoros, és szeretnénk, jól nézzétek meg, kis szemetekkel, hogy hol van anya vagy apa. Jó? Zolika, mindenki látja, hogy hol van? Nem tudom, Zita, beteted azt a címet, jó? Hol is jó? Igen, mindenki figyelheti anyukáját, tehát most sajnos ekkora csoportot. Gyere, Zolikán, csücs le, jó? Csücs le. Ott van Noel, most ezt még később odaadja, jó? Csak addig, amíg bemutatunk vele. Utána meg megbeszéled vele, jó lesz úgy? Jó? Na, ja. Kellene biztos pusztuska. De a szádba neved, Zolika. Szádba. Jó, mindjárt megvárjuk, kézzétek el, hogy nem akar működni ez a CD. Minden. Nagyon szépek lettetek, mindenki olyan gyönyörű a jelmezve, mert biztos sok készül. Ez az első farsangó. Ugye most nem könnyű, mert kicsik még, és az nem baj egyébként, hogyha édesapád meg, vagy az ő ölében vannak, úgyhogy semmi természetes. Zita, mi nem működik? Mit nem tudom? Mi, hogy hol van? Szerintem csak zenés. Egy nagyon szerintem hangosítsuk. Még egy csak úgy tudjuk, hogy ne hangos, le legyen a másik oldalon. Még nyugodtan még hangosítják egy picit. Jó. Na, akkor úgy csináljuk, hogy a Zita néni segít, és akkor elkezdjük sorba, jó? Na, első lesz szerintem akkor a Kamilla, nézzétek csak. Gyere, akkor anyának oda a kezét. Nézzük meg, mi lett a Kamilla, és tapsoljuk meg. Hallgassuk a jelmemet. Gyönyörűséges. Jó, ki következik, nézzük meg. Krisztike következik. A ticamokát. Tapsoljuk meg őt is. Következik a Jászmin. Jászmin, mi lett? De mi a jelmezed? Hangosan. Spanyol táncos? Igen. Spanyol táncos. Haj, de szép, nézzük, te is tegyünk. Nagyon csinos vagy, nagyon szép vagy.
Toljuk a csücsüket, toljuk a csücsüket. Jó, ki következik? Hogy jó is a hozzából ide érkezett a csigafiú hozzá. Egy kicsit rá is mutathatni, nem? De, fényképet anya felé. Sőtje anyának. Ilyen ötletes. Jó, na gyere. Következik a... Ide költöztél, de? Gyere be. Jaj, de szép a Bertus, milyen szép színes jelmeze van. Kapcsoljuk őket a belét. És ki következik, nézzétek csak. Gyere Noel, mondd nektek mi van. Hozzád egy kis kutyába, kutyába lett, mert annyi sok szép köt van rajtad. Jaj, de szép a Noel is. Következik a... Igen, és a örgyeid nagyobb. Nagyon szép ez a diák. Következik. Jön a Dorina. Mondd meg a Dorina, te mi vagy? El tudod mondani? Hangosan meg. Gyönyörű szép hercegnő érkezett hozzá. Dorinát jaj, kös. Ott kell szállni. Jaj, de gyönyörű. Nagyon szép. Na, következik a... És előtt mi következik? Pókember. Pókember, oda jön ide. Tapsolj meg a pókember. A vágóhős. Szolika jön. Szolika, mondd hangosan. Mi van, Szolika? Te vagy a? A rendőr. Csak mindjárt a rendőr. És most a hangosan. Hangosan. Legyen hangosan? Katona. Katona. A rendőr meg a katona vigyázzának. És most ki következik? Lara, mondd hangosan. Csipke Rózsika. Csipke Rózsika. Tűrjetek a gyönyörűnek a szép ruhába. Nagyon szép, igen, nagyon szép. Na és most ki következik? Nézzétek, csak egy aranyos kislány, aki hozzánk fog járni a csoportba. A Elfa. Nagyon ilyen város. Tapsoljuk meg, jaj, teljesen város. És következik, aki jön most, gyere Zsombi. Mondd el, hogy te mi van, hangosan. Egy kis segély. És a Bálika is, igen. Bálika, gyere, te következel. Gyere kis kutyába, mutasd meg mindenkit, mert anyával jött. Anya jön, anyával teszed föl. Gyere, anya jön. Így van. Tapsolj meg a Bálinkot. De még aki beöltözött, szeretne bemutatkozni. Máté! Gyere Máté! Mutasd meg a jelzőt, jó? De hát te meg akarjuk nézni, anya lefényképez, megmutatja a mamának, meg a papának. Mit szeretnék? Anyával egy nagy kör? Ami a kis testvéredet löviszed egy körre, megnézzük, olyan szépen beöltöztetted. És megjön a meg a Kamilla is jó. Gyere, mutasd meg a jelzőt. Na, tapsoljuk meg akkor. Teljes eszközfelhozásra. Így meg, de megbetegedve. Szuper. Tapsoljuk meg őt. Ki szeretne még jönni a kicsik közül? Ki
szeretne még jönni? Maxi? Nem? Na most akkor arra kérünk benneteket, hogy anyát vagy apát keresétek meg, és akkor táncolunk egyet. Legyen nagyon szép. Fölangosítom a zenét. Ügyes vagy. Yes.